Mindig is nagyon érdekelt a történelem, elsősorban a 20. század, elsősorban a diktatúrák kora, és ez párhuzamos volt azzal a folyamattal, hogy elvesztettem, vagy inkább elvesztettem az érdeklődésemet a film iránt, hiszen filmképes voltam 20-25 éven át, és tulajdonképpen a váltás is érdekes módon történt, mert először filmtörténetet írtam, voltam, a politika volt. Tehát valahogy úgy érzem, hogy abba hagyhatatlan. Az előző könyvem után úgy éreztem, rövid időn, hogy nem is úgy, hogy folytatni kell, mert nem egy szappanópera, nem egy folytatásos regény. Azért kell folytatnom, mert ez az én személyes történetem, és én nem is tartom magam történésznek, állampolgári jogot foglalkozom a múlttal, és talán egy történész az kinevetne, hogyha azt mondom. Egyrészt szóval engem egy szenvedélyes viszony fűz ehhez a korszakhoz, és hogy most már több mint 10 éve foglalkozom levéltári kutatással, illetve ha hozzáveszem, hogy volt ez a nagy rész filmtörténeti, de levéltárban is végzett kutatómunka a tanúkkal, volt 15 éve, de mondjuk 10 éve a Állambiztonsági Szolgálatok történeti levéltárába, és hát sokszor éreztem úgy, amikor a levéltárból eljöttem, nagyon megviselt, és úgy a friss levegőre vágytam, meg kikapcsolódásra, és megmondom őszintén, nem szégyellem, ezért mondtam, lehet, hogy egy történész ezt megmosolyogna, mondaná, hogy profi, így nem viselkedik. Volt egyszer, hogy síró görcsöt kaptam, de nem tudom pontosan megmondani egy vagy két anyag megírása után. És rájöttem, hogy mondom, kicsit csapongjak, hogy tulajdonképpen filmmel is azért foglalkoztam, a katarzis miatt jártam moziba, és úgy éreztem, hogy a saját életemben is elég sok katarzis van, és hogyha a múlttal foglalkozom, ezek a történetek, ezek mind nagyon katartikusak, és olyan történeteket írtam meg, lehet, hogy nem kéne azt mondani, hogy történetek, mert dosszék, de igyekeztem ezeket történetté formálni, amelyek engem megrendítettek, és ezt a megrendülést igyekeztem átadni. 98-ban a választások előtt több külföldi ügynökség megkapta Orbán Viktor hatos kartonjának az előlapját. Ezek voltak annyira felelősek a magyar sajtóval ellentétben, hogy nem hozták nyilvánosságra. Megkérdezték, komolyan lehet-e venni, miután szakemberek azt mondták, hogy nem hozták nyilvánosságra. Majd szeptemberben volt a Goethe Intézettel együtt egy közös nemzetközi konferencián, és az azt fölvezető sajtótájékoztatón előhúztam a hatos karton, és elmondtam, hogy így manipulálnak az iratokkal, mert ugye semmit nem bizonyít. Másnap az összes napilap címlapján az volt, ügynök volt-e Orbán Viktor. Na most én megijedtem, ha nagyon sokan megijednek, akikről van ez, az, amaz, és ezt nehéz megmagyarázni, hogy lett neki hatos kartonja. Tehát nem lesznek érdekeltek abban, hogy az iratok nyilvánosságra kerüljenek. A másik, amire utaltam a bevezetőben, hogy az iratoknak egy jelentős része mind a mai napig titkos. A titkok, van egy nagyon szűk része, ami jogos. Tehát ami valóban a nyilvánosságra kerülne, emberi életeket veszélyeztetne. De ez egy nagyon szűk kör. Vagy olyan dolgokkal foglalkoznak az iratok, amelyek ma is akár tényleg nemzetbiztonsági érdeknek tekinthető. A túlnyomó többség az a mocsokról szól. Egyrészt, hogy milyen mocskosok voltak, másrészt, hogy milyen dilettánsok voltak. Tehát tele van olyan történetekkel, olyanokkal, mint amit az András is közöl, ismertet, hogy az ember nem tudja, hogy most nevessem, vagy tényleg sírva fakadjon. A könyvemnek a két vezérlő csillaga az Arthur Koestler és George Orwell, mert a legelső mondat, a legelső fejezetnek a fő címe, nem a cím, a fő cím az, hogy Sötétség déltől, ez a parafrázis a legismertebb Koestler könyvnek, és amikor leírtam a legutolsó történet, amiről a László beszélt, ez az Állambiztonsági Bohózat alcím, ez a röplabos, akkor azt írtam, hogy tulajdonképpen, amikor egyéneket kellett sarokba szorítani, megalázni, kerékbe, bilincsbe törni, akkor nagyon eredményes volt a titkosszolgálat, de amikor összehangolt akciót, szóval valami logika kellett, meg valami logisztika, akkor teljesen impotensek voltak, és azt írtam, hogy ezek, akik a röplapokat terjesztették és írták, ezek túljártak a nagy testvéreszén, és akkor jöttem rá, hogy itt van Orwell. Tehát az első és az utolsó mondat, az tulajdonképpen a Koestler és az Orwell.